Először is a vérnyomás szabályozás az azért jön létre a szervezetünkbe, hogy alkalmazkodni tudjunk a megváltozott körülményeinkhez, a fizikális terheléshez. Tehát akkor, amikor egy stresszreakció jön létre, és szeretnénk mondjuk futni a kutya elől, akkor persze, hogy szűkül a pupilla, emelkedik a vérnyomás, gyorsul a szívműködés, tágulnak a hörgők, tehát egy intenzív szimpatikotóniás állapotba kerülünk, és ez hozza létre a magas vérnyomást. Az, hogy mi az a kiváltó ok, amitől az ember egy ilyen magasabb szimpatikotóniás állapotot hoz létre magának, az mindig változó. De ez egy alapvető élettani szabályozó rendszer. Az, hogy kinek mi a magas vagy alacsony, vagy az épp kedvező vérnyomás, ez mindig az élethelyzettől függ. És ez azt szolgálja, hogy alkalmazkodni tudjunk a körülményeinkhez. Amire azt mondjuk, hogy eszenciális hipertónia, vagy hogy nem tudjuk a kiváltó okot, vagy nincs meg az indító pillanat, amikor az embernek fölemelkedik a vérnyomása, az még nem jelenti azt, hogy nincs meg ez az élethelyzet, ami miatt neki magas a vérnyomása. Tehát azt kell magunkban megfigyelni, hogy mi az, ami minket egy szimpatikotóniás állapotba, egy stressz helyzetbe hoz. Mert ez egy alapvető olyan program, amire föl fog emelkedni a vérnyomásunk. Ezért van az, hogy ugye a fehérköpeny szindróma, sokszor már, ha engem is meglát valaki, fölmegy a vérnyomása, mert hát sok-sok olyan dolog kapcsolódik hozzá, ami egy stresszes tényező. De az, hogy magas lesz a vérnyomásunk, az egy teljesen normális élettani folyamat. Hosszú távon nem lehet állandóan szimpatikotóniás helyzetben lenni, mert az kimeríti a szervezetnek az energiatartalékait. Persze, hogy egy idő után nem tesz jót se az ereknek, se a központi idegrendszernek, hát így nem lehet hosszú távon ebbe élni, és kimerülnek a szervezetnek az energiatartalékai. De maga a magas vérnyomás nem fog majd egy agyvérzéshez, vagy egy szívinfarktushoz, tehát ezekhez a hosszantartó, vagy súlyosabb állapotokhoz vezetni. Ide az vezet, hogy egyszerűen kimerülnek a szöveteknek a lehetőségei. És akkor tényleg statisztikailag a magas vérnyomás betegségnek a következménye, majd ezek a súlyos állapotok, de azért, mert az ember olyan élethelyzetben van, hogy folyamatosan produkál magának magas vérnyomást. Most a vérnyomás csökkentő gyógyszerek azok három módon tudnak hatni a vérnyomásra. Ugye, ha elképzeljük a szervezetünket, amint egy csőrendszert, amiben folyadék áramlik, ugye ott a nyomást azt határozza meg, hogy mennyi az a keringő folyadék, és mekkora tér áll ennek a rendelkezésére. Tehát a szervezet úgy tud kompenzálni, hogy vagy szűkíti, vagy tágítja az ereket, illetve a vér, keringővérnek a mennyiségét csökkenti. Ezt kétféle módon lehet, vagy a szív nem pumpál annyit a nagyvérkörbe, vagy pedig vízhajtókkal ki kell hajtani a vizet, és akkor csökken a keringővér térfogata. Tehát ez a három mechanizmus az, amivel a vérnyomást mesterségesen lehet csökkenteni, és ezek nagyon jól is működnek. Tehát, hogyha az embernek hosszú távon olyan az élete, hogy ő egy stresszes helyzetben van, egy konfliktus aktív szakaszban, vagy nagyon sokszor visszaesik bele, és pont ugye akkor mérik a vérnyomását, akkor ezekkel a gyógyszerekkel ezt nagyon jól helyre lehet állítani, mert ugye azokat a reakciókat, amit a szervezet magától létrehozna, hogy fölemelje a vérnyomást, ezt ezek a gyógyszerek csökkenteni fogják, vagy ez ellen dolgoznak. De hosszú távon ez nem ad megoldást, mert hogyha az a külön program fut ugye az embernek az életébe, vagy az érzelmi háttérbe, hogy neki magas vérnyomásra van szükség, akkor a szervezetünknek mindenféle egyéb más kompenzációs lehetőségei lesznek, és ki is fog találni mindent, hogy mégiscsak megemelje azt a vérnyomást, amire ő úgy érzi, hogy szükség van. Ugye a másik dolog, ami még a vérnyomással összefügg, az a vese külön program, amikor valami folyadékkal kapcsolatos, folyékony dologgal kapcsolatos külön program fut, és ez az életet veszélyeztető, vagy félelem és egy hosszú távú, ilyen bizonytalanság. Nagyon sokszor kötik az emberek a pénzhez.
ezt az élet feltételeként, vagy a létfenntartáshoz szükséges dolgot, és ilyenkor a vese az, ami létrehoz egy, a vesének a külön programja az, ami létre tud hozni egy magas vérnyomást. A vesének van egy olyan rendszere, ami hirtelen és nagyon nagy hatásfokkal, vagy nagyon jó hatásfokkal tud vérnyomás emelkedést létrehozni. És ezek azok a mechanizmusok, amiben a vérnyomás csökkentő gyógyszerek hatnak. De hogyha a külön program az fut, akkor hiába van a vérnyomás csökkentő gyógyszer, a tünet az valószínűleg csökkenni fog, de a mögöttes tartalom nem fog változni. Tehát mindenképpen az érzelmi oldalát kell megoldani ahhoz, hogy a vérnyomás helyreálljon. A vese a vérnyomás szabályozásában egy nagyon központi szerepet játszó szervünk. A vesének a vérellátása az életfontosságú ahhoz, hogy véghez tudja vinni a tisztító funkcióját. És ehhez mindig egy megfelelő vérnyomásra van szükség, ahhoz, hogy a vesébe a szűrés, ez az ultrafiltráció, ez végbe menjen. Ehhez a vesét ellátó erekben megfelelő nyomás kell, hogy uralkodjon. És erre találta ki az anya természet azt a rendszert, amit a renin-angiotenzin rendszernek nevezünk, és ez a vese által termelt olyan anyag, ami hirtelen, nagyon gyorsan létre tud hozni vérnyomás emelkedést azáltal, hogy szűkülnek az erek a periférián, hát ugye a kezekbe, lábokba, izmokba, és ezáltal megnő a vérnyomás. Most a vesének ez a funkciója, ez egy vese külön programnál indíthat be, vagy egy vese külön programnál indul be, és ez a vese külön program, ennek az érzett tartalma, vagy az érzett társítása, hozzá kapcsolódó érzelem, az valami folyadékkal, folyékony dologgal kapcsolatos olyan érzelem minta, ami az életet veszélyezteti, vagy a létfenntartást veszélyezteti. És hát mindenkinél más, hogy mi az, amit ilyen dolognak vesz. Tehát nagyon sokszor ugye a pénzt, ugye benne is van az angol szó, vagy a likviditás, hogy a pénzt társítjuk ehhez az érzéshez. És amikor egyrészt a pénz, másrészt pedig egy ilyen emelkedett szimpatikotóniás állapot van, vagy egy ilyen stresszreakció, akkor ez a külön program be fog indulni. Lehet, hogy ez nem megy folyamatosan. Ugye nem lehet szimpatikotóniás állapotban, nem lehet hosszú távon létezni, mert akkor kimerül a szervezet, és az előbb-utóbb hát tényleg végzetes tünetekkel fog járni. De időnként beleesik az ember, időnként kijön, tehát nagyon sokszor ugye ezek a hullámzó, magas vérnyomásos értékek, hogy nem mindig magas, de néha magas, néha alacsonyabb. Ez pontosan ezért van, mert az ember hol beleesik, hol kijön ezekből a mintákból. És ugye, hogyha nem folyamatosan mérjük a vérnyomást, hanem csak időnként egy-egy napszakban, vagy olyankor, amikor az ember elmegy az orvoshoz, akkor nagyon könnyen láthatjuk azt, hogy hát mindig akkor magas a vérnyomás. De ez nem jelenti azt, hogy folyamatosan magas, hanem hogy időnként. Tehát egy ilyen hullámzó, mint ahogy ismét bele, ezek a visszatérő konfliktus aktivitás. Tehát ez a megoldási szakaszon meg pont ellenkezőleg akkor meg alacsonyabb, vagy visszaáll normális szintre. A végleges megoldás az mindig az, hogy egyszer föltárni azt, hogy mi az, amire én ugrom, mi az, amire én szimpatikotóniás reakcióval válaszolok, ami fölviszi a vérnyomásomat. Hát ilyen millió egy dolog lehet a környezetünkben. A másik pedig, hogy ezt felismerve minél rövidebb ideig benne lenni. Tehát kijönni ebből az érzelem mintából, és akkor szépen lecsengenek ezek. Ugye a természettörvények szerint ameddig és amilyen súlyossággal benne vagyunk egy konfliktusban, ugyanolyan hosszú lesz a helyreállítási szakasz is. Tehát ezeket, ha minél rövidebb időre tudjuk szűkíteni azt, amíg mi benne vagyunk egy ilyen konfliktus aktív szakaszba, akkor annál kevésbé lesz majd észrevehető az eredménye ennek.
Mivel élete végéig az ember nem valószínű, hogy benne van egy konfliktusban, mert olyan hosszú időn keresztül nem, tehát egyszerűen nem lehet, tehát a szervezet nem bír egy életen keresztül benne lenni egy konfliktusban. Ezért aztán nem is sok értelme van egy életen keresztül a gyógyszerszedésnek, mert ahogy változik az élethelyzet, ahogy változnak a körülmények, ahogy az ember meg tudja oldani azt a konfliktus forrást, vagy azt az állapotot, ami ebbe a helyzetbe belesodorja, mondjuk így, akkor nem fog létrejönni magas vérnyomás. Tehát akkor nem kell utána gyógyszerezni. Hát az is elképzelhető, hogy van egy olyan élethelyzet, amit az ember nehezen tud megoldani, és akkor egy ideig benne van, az alatt kell szedni gyógyszert, hogyha úgy ítéli meg, hogy ez neki nagyon rossz. Tehát a vérnyomás csökkentő gyógyszerek azért nagyon-nagyon hatékonyan le tudják vinni a vérnyomást. De ez megint csak nem megoldás, ez millió egy mellékhatást hozhat aztán létre, mert nem egy élettani úton jön létre a vérnyomás csökkenés. Hát ha a vízhajtókat nézzük, ugye vizet a szervezet nem tud úgy csak kiüríteni, hogy ne ürítene hozzá ásványi sókat. Tehát akkor már fölborul az ásványi sóknak az egyensúlya. Akkor azt pótolni kell. Az megint nem egy élettani folyamat, ahogy ezt pótolom. Tehát akkor ott megint fölborul sok minden. Akkor már ott a savbázis egyensúly, az ion egyensúly. Ezek rengeteg más tünetet hoznak magukkal, izomgörcsöket. Például, akkor ott megint nem egy konfliktust kell keresni, hanem azt, hogy a kálium, meg a magnézium, meg a nátrium egyensúly az rendben van-e. Nagyon sokszor maga a gyógyszer az, ami fenntartja ezt az állapotot, pontosan azzal a hiedelemmel, hogy ha én ezt elhagyom, akkor az nekem az életembe kerül. Tehát innentől kezdve, amikor nem jutok hozzá a gyógyszerhez, vagy nincs, vagy ezt nekem le kell tenni, akkor hát ezt nem lehet, mert hogy ez, akkor én ebbe belehalok. Tehát már sokszor nem is az eredeti konfliktus az, ami fönntartja ezt a folyamatot, hanem maga a betegség, vagy a betegség tudat. Tehát ha ezt az illető megérti, föl tudja tárni, hogy mi volt az eredeti konfliktus forrás, és az már valóban nincs az életében jelen, vagy tudja kezelni, hogyha legközelebb is ilyen helyzetbe kerül, akkor nincs értelme a további gyógyszerszedésnek. De egyszerre hirtelen megvonni azért nehéz, mert a gyógyszereknek a hatása az egyik pillanatról a másikra, ha megszűnik, akkor a szervezet nem tud azonnal visszaállni, és az eredeti élettani módon reagálni. Tehát ugye a gyógyszerek azok a sejtszinten, a receptorokon hatnak, hogyha azok a receptorok túlérzékenyé válnak, mert nincs több gyógyszermolekula, ami azokra hatna, akkor az élettani folyamatok meg nagyon extrém válaszreakciókat hoznak létre. Tehát én semmiképpen nem javaslom azt, hogy egyik pillanatról a másikra tegye le bárki is a gyógyszert. Nagyon komolyan meg kell azt nézni, hogy nincs-e már jelen ez az élethelyzet, tudja-e ő kezelni a konfliktusait, és fokozatosan lehet elhagyni a gyógyszereket. Ugyanígy a méregtelenítésnél is nagyon óvatosan kell bánni ezekkel. Gracias.